az volt a Nemzetbiztonsági Kabinet döntése, hogy álljon készen a Magyar Honvédség. A Nemzetbiztonsági Kabinet keddi ülésén elhangzottakról beszélt Varga Tamás az MCC soron következő előadásán. A polgári hírszerzésért felelős államtitkár keddest elmondta, a Magyar Honvédségnek készen kell állnia, ha eszkalálódnak az események az orosz-ukrán határon. Fel kell készülni egy esetleges Ukrajnából érkező menekült hullámra, illetve a magyar katonák felelnek majd az ország biztonságáért is. Ezért történnek átcsoportosítások a keleti határszélre. Miniszter elnök úr kérésére, miniszter úr és a honvédség parancsnoka elrendelte, hogy a honvédség álljon készenlétben a határ közelében. Egyrészt azért, hogy megvédje Magyarországot, ha erre szükség van. Másrészt pedig, hogyha menekültek érkeznek, akkor készen álljon a menekültek fogadására és a Magyarország. Mint ezt korábban Benkő Tibor honvédelmi miniszter is elmondta, a következő napokban a honvédség katonákat és katonai eszközöket csoportosít át a keleti országrészbe. A magyar lakosság is láthatja majd, hogy haditechnikai eszközök, menetoszlopok indulnak el az ország különböző pontjairól a határ közelébe. Ugyanakkor a keddesti előadáson Varga Tamás hangsúlyozta, Magyarország érdeke továbbra is a béke fenntartása. Természetesen a békére való törekvés diplomáciai eszközeit nem adtuk fel. Az Európai Unió döntéseivel Magyarország egyetért ezekkel. Természetesen mi azon vagyunk, hogy itt ebben a térségben béke legyen és béke legyen. Mi magyarok, közép-európaiak és európaiak a béke fenntartásában és az esetleges háború elkerülésében vagyunk érdekeltek. Erről pedig már Szijjártó Péter külgazdaság és külügyminiszter beszélt egy a közösségi oldalakra szerda reggel feltöltött videóban. Hozzátette, Magyarország álláspontja egyértelmű. Támogatjuk Ukrajna szuverenitását és területi integritását, és az Oroszország elleni uniós szankciókat sem vétózzuk meg. Szijjártó Péter azt is elmondta, hogy a konfliktusban mindkét fél részéről egy súlyos dezinformációs és álhírkampány zajlik. Szeretném világossá tenni, hogy Magyarország része és részese az egységes európai válasznak, mint ahogy eddig sem vétóztuk meg a keleti szankciók ügyét, ezúttal sem fogjuk azt megvétózni. A külügyminiszter hozzátette, szerda délután 3-4 óra körül jogi formában is létrejöhetnek az EU Oroszország ellen meghirdetett szankciói.